Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shiva Sadi Gaura Bhakta Vrinda Jai Shri Krishna Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shiva Sadi Gaura Bhakta Vrinda Jai Shri Shri Advaita Gadadhar Shiva Sadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare Hare
Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Ram, Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Rama, Rama Rama Hare Hare. Shri Dharmitai Vijay Gauranga Ki, Srila Prabhupada Ki, Gaur Premanandi Hari Hari Bol. Gauragraganya Gana Gotra Goloruharam, Gauranga Gudatama Gopyada Kopa Briksham, Gopala Gada Ratidam, Yati Singha Gora Govinda Deshikavaram Satatam Namami.
Uttama Adama Kichuna Bachila Jatriya Dileka Kola Kahe Premananda Hemona Gauranga Hridoya Dariya Bola Bhaja Gauranga Kaha Gauranga Jana Gauranga Bhaje Se Hoyamada Pranare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Rama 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 Yashaiva Padambuja Bhakti Labhya Prema Vidana Padama Pumarta Tasmai Jagan Mangala Mangalaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Madgavir Api Gopala Sri Kuryat Kripaya Jadi Tadaiva Sambhaya Pidva Rishayustat Priya Janaha Shri Krishna Krishna Chaitanya Sasanatana Rupaka Gopala Raghunathapta Brajabam Pahimam Vanchakalpatarubhyascha Kripasindubhya evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So I want to thank everybody very much for coming. It's nice to have everybody here. So today we're going to try to say a few words about guru-seva. Ma megpróbálunk egy pár szót a guru-séváról mondani. It's a huge subject. Ez egy hatalmas téma. And I spoke pretty extensively about it during the Christmas marathon, the Prabhupada marathon. És a Prabhupada maraton alatt, a karácsonyi maraton alatt most elég sokat beszéltem róla igazából. Those things and those stories that I told at that time, I'm not going to try to repeat today. Szóval azokat a történeteket, azokat a dolgokat, amiket akkor elmondtam, nem fogom most megpróbálni elismételni ma. Our emblem for this session, this picture here. De nézzétek meg, hogy mi az emblémája a mai katának. So we have a question, Madhupati, what do you think? Is the baby swan doing service to the mother, or is the mother doing service to the baby? Az a kérdés, hogy a kis hattyú szolgálja az anyukát, vagy a nagy hattyú tehát az You can say that the baby's protecting the mother hattyú. from the rain and different things. Lehet, hogy az esőtől védi a kis hattyú az anyukát. But in actuality, it's the mother who's carrying the baby. De igazából az anyuka cipeli a kis hattyút. And so in a similar way, if we think that, oh, Gurudeva needs my service, Ugyanígy, hogyha azt gondoljuk, hogy Gurudevnek szüksége van az én szolgálatomra, we don't understand the situation. akkor nem értjük jól a helyzetet. So I'd like to sing a song with you today by a poet you probably haven't heard of. His name is Prema Das or Premananda Das. Egy bhajant szeretnénk ma énekelni egy költőtől, akiről valószínűleg nem hallottatok, Prema Das vagy Premananda Dasnak hívják. My Guru Maharaj is very fond of him. A Guru Maharajom nagyon szerette őt. And he used to often sing this refrain by Premananda Das. És gyakran szokta legalább ezt a refrént énekelni Premananda Dastól. Uttama adama kichuna bachila jachia dileka ko kahi Premananda emona goranga jachia dileka ko. So Premananda Das, he appeared, he was born in the 1700s.
Premananda Das az 1700-as években született. And he's the author of a famous book called Vamsi Siksha, which you probably also haven't heard of. But it's a famous book, take my word. Egy híres könyvnek, a Vamsi Siksa című könyvnek a szerzője, bár lehet, hogy erről a könyvről se hallottatok, de tényleg híres. It's a book about Mahaprabhu's associate, Vamsivadana. Mahaprabhu társáról, Vamsivadanáról szól ez a könyv. So Prema Das was, he's a disciple of Hari Goswami, who was a devotee in the line of Lord Nityananda's wife, Janavamata. Hari Goswami tanítványa, ő Premananda Das, aki pedig az Úr Nityananda vonalában Janavamata tanítványa volt. We don't know so much about him, but when he was 16 years old, he left his home. Nem tudunk róla túl sok mindent, de amikor 16 éves volt, akkor Nyugat-Bengáliában otthagyta otthonát. And he went to Braj, where he became the cook for Rupa Goswami's deity Govindaji. És elment Brajába, ahol Rupa Goswami murtiait Govindajit szolgálta. So this is from a book, which actually we're working on translating. The book is called Manasiksha. Egy Manasiksha című könyvön dolgozunk, ezt próbáljuk fordítani. You're probably familiar with the famous Manasiksha of Raghunath Das Goswami, or you should be. Valószínű, hogy ismeritek, sőt, muszáj, hogy ismerjétek a híres Manasiksát, Raghunath Das Goswami költeményét. This Manasiksha, it's in the form of 108 verses, 108 songs. Ez a Manasiksha 108 dalból áll, which correspond to the 108 beads in our japa mala. Amelyek megfelelnek a japa málánkon levő 108 gyöngynek. And there are different instructions for bhajan. És különböző utasításokat tartalmaznak a bhajanunknak. So he begins by singing this song by being a little heavy. Raymana, hey mind. Kicsit keményen kezdi. Ugyan már elmém. Guranga. Tumi ke bhandama koro. What kind of deceit are you doing? Milyen csalást csinálsz már megint? Sevaka haicha. You consider that I am a sevak. You can say? You consider that I'm a sevak. Úgy tekinted, hogy szolga vagyok. Ashraya karachi. I've taken shelter. Ó, én menedéket vettem. Kisi egara badhar. Why are you carrying this kind of pride? Miért vagy ilyen büszke? So what does it mean to be a sevak? Mit jelent az, hogy szévaknak lenni? Sevaka bolia 18 akara. The word sevaka has 3 akaras, or 3 syllables. A szévaka szónak 3 szótagja van. Tinera, tina to kam, and they indicate 3 different words. És 3 különböző szóra utalnak. Tajari nakoro kimata achar. But my dear mind, if you don't follow these things, then what kind of sevak are you? De kedves elmém, ha nem követed ezeket a dolgokat, akkor micsoda szolga vagy? Kishi sevakanam. You're just a sevakanam in name only. Csak névlegesen vagy szolga. Se akara kore, the akara, the syllable se has a meaning. A szé szótagnak van egy jelentése. Guru-seva sada. It means you should always constantly be serving Gurudeva. Azt jelenti, hogy mindig folyamatosan szolgáld a Gurudevádat. And you do that how? Not just by Gurudeva, I'm offering you some nice pakoras cooked in motor oil because I like them. És úgy szolgálod, hát nem úgy, hogy motorolajban sütöd a pakorákat, mert te úgy szereted. Swikara gururuvak, according to the instructions of Gurudev. Hanem Gurudev instrukcióinak megfelelően. But tachari sevili, you gave up that syllable. De feladtad ezt a szótagot. And instead of doing service to Gurudev, és ahelyett, hogy Gurudevát szolgálnád, instead of following instructions of Gurudev, ahelyett, hogy követnéd Gurudev utasításait, Stribak palili, you've been following your Hungarian wife's instructions.
A magyar feleséged utasításait követed inkább. Well trained, aren't we, Madhupati Prabhu? Jól vagyok képezve, nem? Se guchi rahi lavak. So, therefore, in the word sevak, the first syllable se is gone, and all that's left is vak. Ezért a szévakából a szé az már eltűnt, tehát az már nem érvényes, úgyhogy maradt a vak. So the first syllable se means seva sada. You should always do service. Az első szótag a szé azt jelenti, hogy széva szadá, hogy mindig végezzünk szolgálatot. Svikara gururuvak, according to the instructions of Gurudev. Gurudev utasításainak megfelelően. And then the next syllable va means Vaishnava Sahite, that you should serve in association with the Vaishnavas. A következő szótag, a va, az a Vaishnava Sahite, hogy a Vaishnavák szolgálatában szolgáljál. Vaishnavák társaságában. Who are Vasudeva Bhaja, who are worshipping Lord Vasudev. Akik Vásudevát imádják. Krishna. Bafukari kahichava. You gave up that syllable. De ezt a szótagot is feladtad. And instead, taha nasunila, you didn't listen to that. Erre nem hallgattál. Asite majile, you became absorbed in some other thing. Valami másban merültél el. Something which is asat, or something mundane. Valami világias dologban, ami aszat. And so then, the say disappeared because you weren't listening to Gurudev's instruction. Eltűnt a szé, mert nem figyeltél oda, nem követted Gurudev utasításait. The syllable va disappeared. A vá szótag is eltűnt. Because you were not serving with the Vaishnavas. Mert nem a vaisnavákkal szolgálsz. Vachadi rahila ka. So all that's left is a syllable ka. És akkor csak a ka maradt. And what does ka mean? És a ka szótag mit Ka jelent? bali kahana Krishna da charitra. Ka means that you should recite and hear the pastimes of Krishna. Ka azt jelenti, hogy Krishna kefteléseit halljad és énekeld. Shravana kirtana dhyan. You should be absorbed in doing Krishna kirtan and meditating, thinking on Krishna. Teljesen merülj el a Krishna kirtanban, és abban, hogy Krishnán meditálsz, hogy rágondolsz. But tabali kakana, you ignored that recitation, that hearing Krishna katha. De elhanyagoltad ezt az éneklést, elhanyagoltad azt, hogy Krishnáról halljál. Samsari magana. And instead, you became absorbed in pastimes and thinking about the material world. Ehelyett inkább az anyagi világ kefteléseibe merültél el. So the syllable say is gone of the word sevak. A szévakból eltűnt a szé, because you didn't follow the instructions of Gurudev. Mert nem követted Gurudev utasításait. You didn't do guru-seva. Nem végezted a The guru-szévádat. syllable va is gone because you didn't associate with the Vaishnavas. Va eltűnt, mert nem társultál a baktákkal, vaisnavákkal. And the syllable ka is gone because you didn't hear Krishna katha. És ka szótag is eltűnt, mert nem hallasz Krishna kathát. Eke deka tenihi chadila. So one by one, you gave up those three things. Egyesével mindegyiket feladtad. Basati hoila kali, and nothing's left now. Most semmit nem maradt. Kahe Premananda. So the poet Premananda Das says, Ezért Premananda Das, a költő azt mondja, Te jama kinkara hate baichi chali. Now the Yamadutas, they're clapping their hands. Very, very good. Very good. most a Yamaduták tapsikolnak örömükben. Jaj, de jó. We should be careful and not give up service to Guru. Legyünk óvatosak, és ne adjuk fel a Gurudevánkhoz a szolgálatot. We should understand what it means to be a sevak. És értsük meg, hogy mit jelent szévaknak lenni. Remana tumi ki bandama kara Remana
tumi ki bandamakara sevakahayachi ashraya kurachi kise egarabhadara sevakahayachi ashraya kurachi kise garabhadara Remana tumi ki bandamakar Remana sevaka baliyatina excuse me sevaka baliya etina akara tina ratinati kama sevaka baliya etina akara tina ratinati kama Tajadina koro kimata achara seki se sevaka nama Tajadina koro kimata achare seki se sevaka nama Sayakara kore guru-seva sada svikara guru-rupa Sayakara kore guru-seva sada svikara guru-rava Chachadi sevili stri bakpalili se guchi rahilava Chachadi sevili stri bakpalili se guchi rahila baka Vaishnava sahite Vasudeva bhaja fukari kahicheva Vaishnava sahite Vasudeva bhaja fukari kahicheva Tahana sunili asete bajili vachadi rahila ka Tahana sunili asate majili vachadi rahila ka
Kabole kahana Krishnara charitra Shravana kirtana dhyana. Kabole kahana Krishnara charitra Shravana kirtana dhyana. Tavalika kana samsare magana kagela koriyamana. Tavalika kana samsare magana kagele margoryamana. Eke deka tine chalila vasati hoile kali. Eke deka tine chalila vasati hoile kali. Kahi Premananda Tejama Kinkara Hate Bajai Chetali. Kahi Premananda Tejama Kinkara Hate Bajai Chetali. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Back up. Premana tumi ki bandama koro. Premana tumi ki bandama koro. So there's some built-in purport to this song. Van egy ilyen beépített magyarázat ebben a dalban. First of all, we're understanding. He's saying, Ramana, hey, mind. He's not speaking to external persons. He's speaking to himself. Először is magának beszél. Figyelj ám. What kind of sevak are you? Miféle szolga vagy te? And then he very beautifully explains the word. És utána nagyon szépen elmagyarázza ezt a And sevaka these three szót. elements constitute what it means to do service, to be a servant. És ez a három eleme annak, ez a három dolog alkotja azt, hogy valaki egy szolga. That say, sevaka bolya etina akara, these three syllables are there. Itt van ez a három szótag. And the syllable say means guru-seva sada, that we should always do service to Gurudeva. Ez a szé szótag azt jelenti, hogy mindig szolgáljuk Gurudevát. I remember during the 70s, it was very popular to be a sevak. Yes, I'm doing service. Emlékszem, a 70-es években nagyon népszerű volt az, hogy sevak legyen valaki, I szolgálatot left home when I végezzen. was 17 because I wanted to be a sadhu and find God. And Én 17 évesen ott hagytam az otthonomat, mert szádú akartam lenni, és meg akartam találni so Istent. I wandered all over the United States.
és az egész Egyesült Államokat bejártam. And I had this sense of seva, that I should do some service. And so I would try to help people. I would carry a bag for them. I would pick up garbage and things. És volt ez az érzésem, hogy szolgálává kell válnom, és ezért így embereknek segítettem táskájukat cipelni, meg felszettem a szemetet, mindenféle But csináltam. Premananda Das says that's not seva. De Premananda Das azt mondja, hogy ez nem szolgálat. Seva begins when we're serving Gurudeva. A széva akkor kezdődik, amikor Gurudevát First szolgálod. Gurudeva. Először Gurudevát. Seva means, in the next syllable, va, that we're associating with the Vaishnavas. A széva, a va szótag azt jelenti, hogy társulunk a vaisnavákkal. If we don't associate with the Vaishnavas, if we just stay with our non-devotee mother, Ha nem a vaisnavákkal társulunk, hanem csak a nem bakta anyukánkkal vagyunk, what will happen? akkor mi fog történni velünk? We have to be careful. Óvatosnak kell lennünk. And so then we lose se and we lose va, and all that's left is ka. Elveszítettük a szét és a vat, és csak a ka maradt. So se means guru-seva, va means associating with the Vaishnavas. Tehát szé, guru-seva, va azt jelenti, hogy társulni a And how do we vaisnavákkal. associate with the Vaishnavas? És milyen módon társulunk a vaisnavákkal? I went to the movies with Gauranga Prabhu. Elmentem Gauranga Prabhuval a moziba. And because he's a great devotee, És I'm mivel ő doing nagy bakta, Vaishnav Sangha. Vaisnava szangát végeztem. That's not Vaishnav Sangha. De ez nem Vaisnava szanga. Vaishnav Sangha means we come together and we hear and chant. Vaisnava szanga azt jelenti, hogy összejövünk, és énekelünk, és hallunk. Vaishnav Sangha doesn't mean that we read the latest nasty criticism of someone on Facebook. Vaisnava szanga nem azt jelenti, hogy a Facebookon elolvastuk a legutóbbi nagyon csúnya kritizálást valakiről. As we mentioned this Vaishnaváról. instruction from Narottam Das Thakur yesterday. Mint ahogy tegnap egy utasítást említettünk Narottam Das Thakurtól. Karmi gyani micha bhakta nahoy betoya anurakta sudha bhajanete koroman balo. Hare Krishna. If you want to do Sudha bhajan, pure bhajan, Sudha bhajant, tiszta bhajant akarunk végezni. it means we follow the Brijbasis. Ez azt jelenti, hogy a bridgebászikat követjük. Karmi gyani micha bhakta. Don't pay attention to the karmis and the gyanis and even the false devotees. Ne figyelj oda a karmikra, gyánikra, és még a hamis baktákra sem. Prabhu, it's a scandal. Prabhu, botrány volt. Did you hear what Apekśika was doing? A doksa. Emlékszel, vagy hallottad, hogy mit csinált a doksa? He was in the shopping mall on book distribution dancing to a Beatles song. Oh my God. A bevásárló központban Sankirtanon könyvosztás helyett egy Beatles énekre táncokált. Don't worry about it. Ne aggódj miatta. Do your bhajan. Csak végezz a saját bhajanodat. And our bhajan means serve Gurudeva. És a bhajanunk azt jelenti, hogy szolgáljuk It means Gurudevát. associate with the Vaishnavas Társulunk a vaisnavákkal, by hearing Krishna Katha. azzal, hogy Krishna katát hallunk. So if you're not following Gurudeva's orders and you're not doing guru-seva, then the se, the syllable se has disappeared from this word. Szóval, hogyha nem hallod Gurudev utasítását, és nem végzed az ő szolgálatát, akkor a szé szótag eltűnt. And then, if you stop associating with the Vaishnavas, then the syllable va is gone. És ha nem társulsz a vaisnavákkal sem, akkor a va szótag is eltűnt. All that's left is ka. Már csak a ka maradt. I'm not serving Gurudeva, I'm not associating with the Vaishnavas, but I'm hearing Krishna Katha. Oké, nem szolgálom a Gurudevámat, nem vagyok együtt a baktákkal, de legalább hallok Krishna katát. Then your ka won't last either. De ilyen helyzetben a ka sem fog sokáig tartani. So another purport perhaps that the author is indirectly giving in this song Egy másik magyarázat, amire talán a szerző rejtett módon utal ebben a dalban. may be implied by the syllable ka. Talán a ka szótag utal erre.
If you're not doing guru-seva, and if you're not associating with the Vaishnavas, ha nem végzel guru-szévát és nem társulsz baktákkal, then your Krishna katha is just external show. akkor ez a ka, amit csinálsz, ez a Krishna katha, ez csak egy ilyen show műsor. And in that sense, ka can mean baka, or the crane who makes a show. És ebben az értelemben a ka, az bakára utalhat, aki csak külsőleg néz ki olyan jól. And it looks like the crane is a great sadhu. He's standing on one leg, wrapped in deep meditation. Úgy néz ki, hogy a gém egy teljes mély meditációban áll egy lábon. But all he's thinking about is how to catch a fish. Úgy néz ki, hogy teljesen el van merülve, de csak abban van elmerülve, hogy hogyan lehet egy So halat if we fogni. don't have these essential principles, seva, ka, Krishna katha, then we just become a baka. We just become a bird who's putting on a show. Tehát, hogyha nincsen meg ez a három tulajdonság nekünk, a guru-seva, társulás a baktákkal és a Krishna katha, akkor csak baka lesz belőlünk, valaki olyan, aki kívülről nagyon jól néz ki. Bhaktipad Maharaj, seeing that I don't have these qualities, Bhaktipad Maharaj azt mondja, hogy nekem nincsenek meg ezek a tulajdonságaim. He thought to help me by requesting me to do this series of talks. És azt gondolta, hogy segít nekem, és megkért arra, hogy beszéljek ezekről. And so we're doing a search, and we're calling this series Sat Shishya Anveshite. We're doing a search inside, trying to find what does it mean to really be a real disciple. Ezért kutató munkát végzünk valójában itt belül. Próbáljuk megérteni, hogy mit is jelent az, hogy igazi tanítványnak lenni. Srila Bhaktisiddhanta was once asked, do we have to make disciples? Ahogy Srila Bhaktisiddhanta egyszer megkérdezte, kell tanítványokat elfogadnunk? He replied, we have to become. We don't have to make disciples, we have to become disciples. Nem kell elfogadnunk tanítványokat, hanem azzá kell válnunk magunknak. So yesterday we spoke about two broad categories of disciples. Tegnap a tanítványok két széles kategóriájáról beszéltünk. Remember one of them anyway? Valaki emlékszik rá? The? Internal and external. Internal and external. My hearing is not so good. The bahirmuksishas and the antarmuksishas. Okay? And then we spoke about three different külső és a types. belső tanítványok. Three different types of internal disciples, the Kanishya, Madhyam, and Uttam. És aztán beszéltünk a háromfajta befele forduló tanítványról, Kanishta, Madhyam és Uttamról. And then three types of external disciples. Aztán a három felületes tanítványról. Sneha Silita, the Guru-giri, and the Vishai. A Sneha Silitáról, a Guru-giriről és a Vishairól. And we spoke something about the Guru-druya, or the person who's envious of Gurudeva, is not actually a disciple at all. És beszéltünk a Guru-druháról, aki valójában nem is tanítvány, hanem irigy a lelki tanítómestere. So if someone's not rendering guru-seva, it's kind of like a young girl who's 6 years old saying, inviting her friends to meet her husband, but she's not married. Hogyha valaki nem végez guru-szévát, az olyan, mint egy 6 éves kislány, aki meghívja a barátnőit, hogy találkozzanak a férjével, pedig még nem ment férjhez. Without a wife, without a husband, how can you be married? Anélkül, hogy lenne férjed, hogyan lehetnél férjnél? Similarly, without rendering guru service, guru-seva, how can you really be a disciple? Anélkül, hogy valóban végeznéd Gurudev szolgálatát, hogyan lehetsz tanítvány? It's just some kind of show. Csak valami külsődleges dolog. So I want to speak about two broad divisions of guru-seva. A guru-seva két nagy kategóriájáról szeretnék beszélni. And three different subdivisions. És ezeknek 3 alkategóriájáról. This is from Srila Rupa Goswami's Bhakti Sandarbha. Ez Srila Rupa Goswami Bhakti Sandarbhájából lesz. There's two broad divisions of guru-seva, paricaryā-rūpā-sevā
and prasaṅga-rūpā-sevā. Két nagy osztálya van a guru-szévának, paricaryā-rūpā és prasaṅga. Paricaryā-rūpā means that we serve Gurudev's body. A paricaryā-rūpā-sevā azt jelenti, hogy Gurudevnak a testét szolgáljuk. And prasaṅga-rūpā-sevā means that we hear from Gurudev. A prasaṅga-rūpā-sevā pedig azt jelenti, hogy hallunk tőle. Srila Prabhupada put this in a different kind of way. He spoke about Vani and Vapu. Srila Prabhupada kicsit máshogy magyarázta ezt nekünk, azt mondta, hogy van Váni és Vápu. And Srila Prabhupada greatly stressed service to Vani. És Srila Prabhupada nagyon hangsúlyozta a Váni szolgálatot. I think one sense he did that out of necessity. Én azt gondolom, hogy egy bizonyos értelemben talán szükségből is. Because Srila Prabhupada was constantly traveling, and for the vast majority of his disciples, that was the only service they had. Mert Srila Prabhupada folyamatosan utazott, és a tanítványai túlnyomó többségének csak a Váni keresztül volt lehetősége szolgálni őt. And the separation from Gurudev, that Vani Seva, that's our life. És a Gurudevánktól való elkülönülésben ez a Váni Széva, ez az életünk és lelkünk. But don't misunderstand and think that prasaṅga-rūpā-sevā, or serving Gurudev's body, that's just for neophytes. We're not interested in that. De ne értsétek ezt félre, és ne gondoljátok azt, hogy a paricaryā-rūpā-sevā Gurudevának a testét szolgálni, az csak a kezdőknek van, ez csak ilyen alsóbrendű dolog. Guru Maharaj comes from a long journey from India. Gurudev megérkezik hosszú útról Indiából. And he's tired, he's hungry, he wants to take a bath. Fáradt, éhes, és szeretne megfürdeni. And he says, where is my room? Kérdezi, hogy hol van a szobám. And he said, Gurudev, that's external. Gurudev, ez csak külsőség. I'm more advanced than that. Én ennél fejlettebb tanítvány vagyok. Here's a Vyasa-san, Gurudev. You Itt van a should speak. Vyasa-san, beszéljél. Because that's the real thing, the Vani. Mert ez az igazi, ugye, a Váni? What benefit will you get from the Vani if you don't learn to serve the Vapu? Milyen hasznod lesz a Vániból, hogyha nem tanulod meg szolgálni a Vaput? By hearing from Gurudev, we have to render service. Azzal, hogy hallunk Gurudevától, azzal tanuljuk szolgálni őt. Pranipatena, pariprasena, sevaya. And that seva in Bhagavad Gita refers to serving both the message and the person. És ez a szévajá szó ebben a Bhagavad Gita versben, ez két dologra vonatkozik, a személyre, akit szolgálunk, és az üzenetére, amit szolgálunk. And similarly, hearing is also a service. És a hallás is szolgálat. Sometimes devotees, they think that hearing's not a service. I'm cooking for Gurudev. És néha bakták azt gondolják, hogy a hallás nem szolgálat. Csak mondják, hogy én főzök Gurudevának. But I don't go to the class. De leckére már nem megyek. So many times I've seen sadhus go to a grihasta's home. Nagyon sokszor láttam, hogy egy szádu elmegy egy grihasta házaspárhoz. And some devotees are there to hear the class. És bakták ott vannak, hogy hallják a leckét. But the husband and wife who live, they're not there for the class. De akik ott laknak, az a férj és feleség, ők nincsenek ott a leckén. Because they're cooking. Mert főznek. That's nice, you're doing seva. És jó, hogy szévát végzel. But hearing is also seva. De a hallás is szolgálat. And when sadhu comes to your house, he wants to speak Krishna Katha, not just eat. És amikor a szádu eljön az otthonodba, akkor Krishna Kathát szeretne elbeszélni, nem csak enni akar. Once in Bhubaneswar we had one sannyasi visiting there. I can't remember his name. Egyszer Bhubaneswarban látogatott egy szanyászi. And he wanted to ask my Guru Maharaj a question, so he asked me, because I had some special entrance somehow. He asked me if I would take him to see my Guru Maharaj. És akart valamilyen kérdéseket feltenni Guru Maharajomnak, és oda jött hozzám, mert látta, hogy nekem van egy ilyen kis könnyebbre tudok menni hozzá. Temple for a few days, hearing classes. Ez a szanyászi egy pár napig ott tartózkodott a templomban, ott hallotta a leckéket. He was very simple. He said, Maharaj, I don't understand.
nagyon egyszerű személy, és mondta a Guru Maharajomnak, hogy Said, your Maharaj, én nem értem ezt. your classes are so nice, Olyan szépek a leckéid, but you're speaking for 3 or 4 hours. de 3-4 órán keresztül And the tartanak. devotees, so many devotees, Western devotees, I don't see them doing any service. És nem látom azt, hogy ezek a nyugati bakták bármilyen szolgálatot végeznének. And my Guru Maharaj, I think he appreciated his simplicity and honest question. Azt hiszem, hogy a Guru Maharajom értékelte, méltányolni tudta az egyszerűségét és ezt az becsületes kérdést. He said, Are Baba, what kind of service will they do if they don't hear? Aré baba, miféle szolgálatot fognak tudni végezni, hogyha hallani nem hallanak? So the first syllable of sevak, is to hear Gurudev's instruction. Szóval az első szótag, ez a a sevakában, az az, hogy meghalljuk Gurudev utasítását. And that hearing is a service. És ez a hallás, ez egy szolgálat. Think she's nodding her head. Yes. That's a Köszönöm, service. hogy bólogatsz, mert When ez you're igen, ez sitting in szolgálat. class, to look at someone and smile and nod your head, that's a service. Ha valaki itt van leckén, és ránéz arra, aki beszéli a Krishna katát, és bólogattok, vagy mosolyogtok, vagy van szemkontaktus, valami visszajelzés van, a szolgálat. So, aside from that, there's 3 other categories of guru-seva. This is from an article of Bhaktivinoda Thakur from Sajjana Toshani. Ezen kívül 3 másik osztálya van a guru-szévának. Ez Bhaktivinoda Thakurtól van egy Sajjana Toshani cikkéből. Apekśika, Sādhāraṇa, and Sarva-tantra-svatantra. Apekśika means something, literally the word apekśika means to wait. Az Apekśika, tehát ez a 3, Apekśika, Sādhāraṇa és Sarva-tantra-svatantra. It's one of the words Krishna Kun knows in Oriya. Ez az Apekśika, ez szó szerint azt jelenti, hogy várni. So she tells sometimes the auto wall or something, Apeksha, you just wait here. Ez a nagyon kevés Oriya szó közül az egyik, amit ismerünk, mert gyakran kell használni, hogy várjál. Apekśika, vichar or seva vichar, the consideration of service according to Apekśika means that it's not good by itself. Az Apekśika vichar, ez azt jelenti, hogy önmagában ez még nem elég, még várat magára. It means aparā-vicāra. Aparā-vicāra means the apparent consideration. Ez aparā-vicārt jelent, valamilyen látszólagos megfontolást. Just sees the external thing. Hogy valaki még csak a külső, a felületes dolgot látja. For example, someone thinks Gurudeva is so good. Valaki azt gondolhatja például, hogy Gurudev olyan jó. Why is Gurudeva so good? Miért jó? Because he built this temple so I can live here. Mert felépítette ezt a templomot, hogy én itt lakhassak. And we think the temple is for me. És azt gondoljuk, hogy a templom nekem van. That's Apekśika seva vichar, or some consideration service, thinking just according to myself. Ez az Apekśika vichar, hogy csak saját magunk, tehát hogy még nem tudtuk magunkat kivenni a központból. And it's a shallow consideration. És ez egy ilyen sekélyes megfontolás. Higher than that is Sādhāraṇa seva vichar, or a general understanding. Ennél magasabb a Sādhāraṇa seva vichar, ami egy ilyen általános megértés. Gurudeva likes all services. Gurudev minden szolgálatot szeret. All services are absolute, all services are equal. Minden szolgálat abszolút, és minden szolgálat egyenlő jó. That's okay. És ez jó. But we want to understand Sarva-tantra-svatantra seva vichar, or what is Gurudev's real desire. De szeretnénk ezt a Sarva-tantra-svatantra vichart is megérteni, hogy valójában mi Gurudevának a vágya. I had a good fortune to stay in Hungary for the last year and a half. Abban a jó szerencsében volt részem, hogy Magyarországon lakhattam már másfél évig. And one of the benefits I think I've gotten here is I've gotten to see a little bit of the heart of a great personality. És azt hiszem, hogy az egyik hasznom ebből az volt, hogy elkezdtem meglátni egy egész picit egy nagyszerű személyiségnek a szívéből. And I couldn't really understand when I first came. Amikor először jöttem ide, akkor ezt nem értettem. Srila Shivaram Maharaj, he made a beautiful temple.
Láttam, hogy Srila Shiva Maharaj nagyon szép templomot épített, and it's very artistic. és nagyon művészi, And there's so many services going on. és van egy csomó szolgálat, ami itt folyik. But when I could understand more about Maharaj's desire for book distribution and preaching, De amikor kezdtem megérteni többet Maharaj vágyából a könyvosztásra és a and prédikálásra, how he was in charge of Sankirtan in the UK, és azt is megtudtam, hogy Angliában, Nagy-Britanniában ő volt a Sankirtan vezető, then I felt like I could understand something of the real purpose of this temple. akkor úgy kezdtem érezni, hogy na most már kezdek valamit megérteni ennek a templomnak a valódi céljából. Not just marble in a nice place, but a place for preaching. Nem csak a márványt meg, hogy milyen szép, hanem hogy ez egy olyan hely, ahol prédikálni akarunk. So, if we want to be a sevak, if we want to do guru-seva, everything is dependent upon the attitude that we have. Hogyha szévakákká szeretnénk válni, hogyha szeretnénk guru-sévát végezni, akkor minden a hozzáállásunktól függ. And of all the different services, all the different activities, devotional activities we can do, guru-seva is the best. És az összes fajta odaadó tevékenység közül, amit végezhetünk, a legeslegjobb a guru-séva. It's the dharma uta uttam. If you have, what is the topmost dharma? Dharma uttam. Mi a dharma uttam, a legmagasabb rendű dharma? But the dharma uttam means that the very, very best of all types of dharma. De a dharma uttam az azt jelenti, hogy még ennél is jobb, a legfelsőbb rendű dharma. Guru Shushasanam Nama. That's guru-seva. Ez a guru And there's nothing in this world, tasmat dharma paro dharma pavitra naiva vidyate. There's no other dharma that's more pure than this. Nincs más dharma, ami tisztább lenne ennél a guru shushanam námánál. There's no dharma which is more essential than this. Nincs dharma, ami ennél fontosabb. And therefore, in the Chaitanya Charitamrita, ezért a Chaitanya Charitamritában it's described that guru-seva is the essence of everything. Krishna Kaviraj Goswami mondja, hogy a guru-séva mindennek a lényege. Acharya mata jay say mata sai tanra agya langi chale seta sai Hare Krishna Prabhupada translates this, the order of the spiritual master is the active principle in spiritual life. Prabhupada ezt úgy fordítja, hogy a lelki tanítómester utasítása a lelki élet aktív elve. And anyone who disobeys the order of the spiritual master immediately becomes useless. És bárki, aki nem engedelmeskedik a lelki tanítómesternek, azonnal haszontalanná válik. Prabhupada in one purport he said that if one wants to read Chaitanya Charitamrita, they should learn Bengali. Prabhupada egyszer azt mondta, ha valaki olvasni akarja a Chaitanya Charitamritát, akkor tanuljanak meg bengáliul. Why in the world does he say that in his purport, in his English translation of the book? Miért mondja ezt vajon egy magyarázatban, ami angol nyelven van? Because prati shloki pati-akshari. Every verse, every syllable has so much meaning. Mert minden szótagnak, minden szónak annyi sok jelentése van. As my Guru Maharaj once commented, English nasty language. Ahogy a Gurudevám szokta mondani, ez az angol, ez egy nagyon csúnya nyelv. So the word mata is used. Mata means order. Ez a mata szó, ez utasítást jelent. But mata means the desire, mata means the mood. De a vágyat, vagy a hangulatot is jelenti. Of that person who's the acharya. Annak a személynek a hangulatát, aki az Why not acharya. just say Gurudeva mata? Miért nem úgy van ott, hogy Gurudeva mata? Because Gurudeva is that person who's teaching by his behavior, achar. He's
that person who teaches by his acharya's behavior, he's acharya. Mert az a személy, Gurudev, aki a viselkedésével az ácsárával tanít, ő az ácsárja. Or as one of my favorite sayings from the great Saint Francis of Assisi. Vagy ahogy egyik kedvenc idézetemben Assisi Szent Ferenc mondja, he once told some disciples that you should preach. Egyszer azt mondta a tanítványainak, hogy prédikáljatok. And if necessary, use words. És ha nagyon muszáj, akkor szavakat is That's használhatok. Gurudev. Ez Gurudev. We understand Gurudev's mata, his desire, by his behavior. Gurudev mattáját, vagy vágyát a viselkedéséből értjük. And that mata, that desire of Gurudev, that's sar. That's our life, that's our everything. És ez a mattája Gurudevának, ez a lényege mindennek számunkra. If we don't hear from Gurudev, Krishna Katha, how will we understand the mood of Gurudev? Hogyha nem hallunk Gurudevától Krishna Kathát, akkor hogyan fogjuk megérteni Gurudev hangulatát? And if we don't follow the instructions of Gurudev, és ha nem követjük az utasításait, his agya literally means order. It's a nice word in Odia and Bengali also. Ez az agya szó, ez utasítást jelent, nagyon szép bengáliul és odiául. If you're working a job and you have a boss, hogyha dolgozol valahol és van egy főnököd, and the boss gives you some instruction, és a főnököd valamit mond neked, in Bengali and Odia language, what they do is say agya. That's how they respond. Akkor bengáliul vagy odiául úgy válaszolnának, hogy agya, yes, sir. agya, hogy I'm taking your order, agya. igen, elfogadom az utasításodat. But agya langi, if I give that order up, de ha feladom ezt az utasítást, then say to asar, I become useless. akkor haszontalan vagy semmire kellő Gurudev's order is everything. Gurudev utasítása minden számunkra. And therefore, Gurudev, he grabs us by the hair. Ezért Gurudev a hajunknál fogva megragad. Listen to this instruction. Figyelj oda erre az These are utasításra. Srila Prabhupada's words from one of his Vyas Puja offerings to Srila Bhaktisiddhanta. Ezek Srila Prabhupád szavai az egyik Vyasa Puja felajánlásából, And he told his godbrothers that Sabai Milai, we're all coming together for this big festival. És azt mondta az Isten testvéreinek, hogy mindannyian összegyűlünk erre a nagy ünnepre. But we should remember the agya of Gurudev. De emlékezzünk Gurudevánk agjájára. And the real festival means that we come together not just to have a feast and to jump up and down in kirtan, but we have a festival of understanding Gurudev's instructions. És a valódi ünnep az nem csak az, hogy lakoma lesz és ugrálunk a kirtanon, hanem az, hogy értsük meg együtt Gurudev utasítását. Nakala korite gele, and if you don't follow those instructions, if you don't understand those instructions, ha nem érted, vagy nem követed ezeket az then utasításokat, viparita fale. You're going to get some contrary result, the opposite result. akkor ennek ellentétes eredménye lesz. You'll just be imitating. Csak utánozni fogsz. And then everything will be useless. És akkor minden elvész. So Prabhupada then he addresses his godbrothers. Prabhupád akkor az Isten testvéreihez így szól. Ekana afiri esha prabhu agyai. So let's all come together and follow the order of Gurudev. Jöjjünk össze mindannyian, és kövessük Gurudev utasításait. Sakala milaya majitana puja. That's how we come together. That's how we serve. That's how we worship Gurudev, by understanding his order. Ezen keresztül, ezáltal szolgáljuk Gurudevát, hogy megértjük az utasításait együtt. Srila Prabhupada said, in effect, this is a nice Vyas Puja program we're having. Srila Prabhupád gyakorlatilag azt mondta, hogy ez egy szép ünnep, Vyasa Puja ünnep. But fulla fala mahotsave puja nahi hoy. Just having a festival with a bunch of flowers and fruits, that's not really doing worship to Gurudev. De önmagában az, hogy virágokat és gyümölcsöket ajánlunk Gurudevának, az még nem imádata a Gurudevánknak. Vanira sevaka jaiseta pujai. That person who serves the vani, Az a személy, aki a vániát szolgálja. he's a real sevak.
Ő a valódi sevaka. And Saita Puja, he's doing real puja, real worship to Gurudev. És ő végez valódi szolgálatot Gurudevának, valódi púdzsát. Out of all the instructions of Gurudev, Srila Prabhupada said, the most important, can you read that? The white, can you read that? Ezt el tudjátok olvasni, látszik? Can you read? Okay. The most important is the instruction to chant 16 rounds. Gurudeva összes utasítása közül Srila Prabhupád azt mondta, hogy a legfontosabb az az, hogy 16 kör japázzunk. That japa is our connection with our Gurudev. Ez a japánk a kapcsolatunk Gurudevánkkal. We're already, I spoke about this at Srila Shiva Maharaj's Vyasa Puja last year. Tavaly Srila Shiva Maharaj Vyasa Pujáján beszéltem erről. Maharaj asked me to say something about the 10 offenses. Amikor Maharaj megkért engem, hogy beszéljek a 10 sértésről. It's described in the Bhakti Sandarbha. A Bhakti Sandarbha leírja. Yo mam jasa guru sakshat yo guru sahari swayam guru yasya bhavat tushtas tasya tushto hari swayam. That you should understand the mantra that you have from your guru, that is your guru. Értsd meg, hogy a mantra, amit megkaptál a gurudtól, az ő maga. Ez maga a gurud. And your Gurudev is non-different from Krishna. És a Gurudevád nem különbözik Krishnától. So when you please your guru, amikor elégedetté teszed then a gurudat, automatically tushto hari swayam, Krishna becomes pleased. akkor automatikusan Krishna is elégedett So lesz. how do I serve Gurudev? Hogyan szolgálom Gurudevát? Chaitanya Charitamrita says, Chaitanya Charitamritában az áll, Tate Krishna bhaje kore guru-seva. My service to my Gurudev, my most essential service is Krishna bhajan. a legfontosabb szolgálatom Gurudevának az az, hogy végzem a Krishna bhajant. And if I give up that Krishna bhajan, És ha feladom ezt a Krishna then bhajant, that's real rejection of Guru. ez a guru valódi elutasítása. Srila Rupa Goswami describes in his Pajavali, Srila Rupa Goswami a Padjávaliában Atagoroshi padadvanva bhaktim, that you chant this holy name and it gives you Guru Bhakti. Padjávaliában elmagyarázza, hogy azzal, ha énekled ezt a szent nevet, azzal kapsz szeretetet a lelki tanítómestered iránt. At Srila Shiva Maharaj's Vyasa Puja program last year, I spoke something about the mystery of first initiation. Srila Shiva Maharaj Vyasa Puja programján tavaly beszéltem egy kicsit az első avatás misztériumáról. What does it mean? Mit jelent ez? The Guru doesn't speak the mantra in your ear. A guru nem beszéli a mantrát a füledbe, And you're already chanting it before you're initiated. és már azelőtt is mondod a mantrát, mielőtt avatást I've kaptál never heard of volna. any initiation like that. Miféle avatás ez? Ilyenről sose hallottam még. It has a deep purport, which would take us a long time to explain. Ennek mély magyarázata van, ami hosszú ideig tart elmondani. But Rupa Goswami describes De Rupa Goswami Sri azt Chaitanya mondja, Mukodgirna Hare Krishneti Varnakaha, that Chaitanya Mahaprabhu gave the Hare Krishna mantra already to everyone. de Rupa Goswami elmondja, hogy Sri Chaitanya Mukodgirna, hogy Sri Chaitanya Mahaprabhu már mindenkinek odaadta a Hare Krishna So Mahamantrát. everyone can chant it. Tehát mindenki And we chant 16 énekelheti, rounds before initiation. és japászhoz 16 kört What's the avatás előtt. difference? Chanting before and chanting after. Akkor mi a különbség avatás előtt vagy avatás után I japázunk mentioned this in 16 one of our kört? classes earlier. Does anybody remember Az what the egyik difference leckén, is? ezt már elmondtam, hogy mi a különbség, valaki emlékszik? It's the first question I asked my Guru Maharaj, yes. Right. By chanting before initiation, you get dharma, artha, kama, moksha. Pretty good. Avatás előtt, hogyha japázol 16 kört, akkor kaphatsz dharma, artha, káma, moksát. But you Nagyon can't jó. get Krishna prema. De Krishna prémát nem tudsz kapni I'm belőle. chanting before initiation. Énekelek avatás előtt, But when I get initiated, the chanting changes. de amikor avatást kapok, akkor ez az éneklés megváltozik. That chanting becomes my connection to my Gurudev. Akkor ez az éneklés válik a Gurudevámhoz fűződő kapcsolatommá. And therefore, Gurudev speaks about the 10 offenses.
És ezért beszél Gurudeva a 10 sértésről. I'll accept you. You have to promise to follow 4 principles. Elfogadlak, de meg kell ígérned ezt a 4 szabályt, meg kell ígérned, hogy követni fogod ezt a 4 szabályt. And you have to promise to chant 16 rounds. És meg kell ígérned, hogy fogsz 16 kört Tate dzsapázni. Krishna bhaje kore guru-seva. And that Krishna bhajan, that's my guru-seva. És ez a Krishna bhajan, ez a guru-seva. Atagaro Shri Padadvandva Bhaktim. And that chanting will give me bhakti to my Gurudev. És ez az éneklés, ez fog adni nekem szeretetet, bhaktit a Gurudeván felé. A baby in the womb will die if there's no connection with the mother. A kisbaba az anyamében elveszti az életét, hogyha elvágják a kapcsolatát az anyukájával, a The mother köldögzsinór. feeds the baby through the umbilical cord. Az édesanyja a köldögzsinóron keresztül táplálja a csecsemőt. We also have an umbilical cord which connects us to Gurudev and through which he feeds us. Nekünk is van egy ilyen köldögzsinórunk, amin keresztül Gurudeva táplál bennünket. This is my umbilical cord. Ez az enyém. So it's a very serious service. Ez egy nagyon komoly szolgálat. It's the essence of our relationship with Gurudev. Ez a Gurudevánkkal való kapcsolatunk lényege. Srila Prabhupada said, out of all the instructions of Guru, this is the most important. Srila Prabhupada azt mondta, hogy Gurudev összes utasítása közül ez a legfontosabb. And Srila Prabhupada, he said that in a letter, that this is how we always can have association with Gurudev. És Srila Prabhupada egy levélben azt mondta, hogy ilyen módon lehetünk mindig Gurudevánk He wrote this társaságában. letter to Sham in 1968. Ezt a levelet Sámának írta 68-ban. Our business is to chant and glorify the holy name of Krishna. A mi dolgunk az, hogy Krishna nevét énekeljük, Krishna szent nevét énekeljük és Krishna's in your dicsőítsük. heart, Krishna's in my heart. Krishna itt van az én szívemben és a te szívedben is. So even if we're separated from Guru, if we're chanting, we're together with Gurudev. Még hogyha fizikailag el is vagyunk, távol is vagyunk Gurudevánktól, hogy amíg énekeljük a szent nevet, addig együtt vagyunk Gurudevával. Srila Bhaktisiddhanta wrote a very astonishing thing in the Harmonists in 1927. Srila Bhaktisiddhanta 1927-ben egy nagyon meghökkentő dolgot írt a Harmonist című And he magazinjában. describes a krama or sequence of events. Egy bizonyos kramát vagy sorrendet ír le. Gurudev chants. Gurudev énekel. The disciple hears, it enters the ear of the disciple. Ez belép a tanítvány fülébe. And then the disciple worships that holy name in his heart. És utána a tanítvány imádja ezt a szent nevet a szívében. And how does he worship it? He starts repeating what he's heard from Gurudev. És milyen módon imádja? Úgy, hogy kezdi ismételni, amit hallott And he Gurudevától. says, when the holy name is worshipped in this way, Amikor a szent nevet a tanítvány ilyen módon imádja, then it gives us power to chant. akkor ebből jön az erőnk, hogy We énekeljünk. hear from Gurudev, Mert hallunk a and Gurudevánktól, then it enters our heart. We belép a contemplate it, szívünkbe, és gondolkodunk rajta, and then we chant és aztán énekelünk on the order of Gurudev. Gurudev utasítására. And if we do that, then the holy name gives us some power to chant. És ha így teszünk, akkor a szent név maga ad nekünk majd erőt, hogy énekeljünk. And when the disciple achieves this stage, És amikor a tanítvány eléri ezt a szintet, then he has the potency to deliver the whole world by that chanting. akkor megvan a potenciálja, hogy az egész világot felszabadítsa a szent név éneklése által. And then everyone begins to chant És akkor mindenki énekelni kezd. throughout the whole world. Az egész világon mindenki. So guru-seva is the essence of everything. Ez a guru-seva
a lényege mindennek. And the essence of guru-seva is hearing and chanting. És a guru-seva lényege pedig a hallás és az éneklés. And that person who does that properly, they're a sevak. És aki ezt megfelelően végzi, ő egy sevak. They've understood the instruction of Gurudeva. Ők megértették Gurudeva utasítását. They're associating with the Vaishnavas. Társulnak a vaisnavákkal. And they're hearing Krishna Katha. És Krishna katát hallanak. Otherwise, what kind of seva are we doing? What kind of sevak are we? Máskülönben milyen szévát végzünk, és milyen szévakák, milyen szolgák vagyunk. Madhupati, I think I managed to finish on time. I managed to finish on time, I think. Ma sikerült időben befejeznem. Hú. So I'm going to go ahead and stop here. There's so many things. I just this one topic alone, I've got about 15 pages of different stories and verses and so many things. But I'd like to stop and give a few minutes for some questions and discussion. Hát ugyanerről a témáról csak itt, amit most kiválasztottam mára, abból lenne még 15 oldal. Végtelen, de most itt megállunk és adunk lehetőséget, hogyha valakinek van kérdése, akkor tegyétek fel. Sometimes devotees, they ask to say, Prabhu, are you giving class today? Kérdezik néha a bakták, hogy leckét tartasz ma? I don't like to give class. Nem szeretek leckét tartani. Giving class is what you do in the university. Ilyen előadást tartani, azt az egyetemen kell. We call it that sometimes. Hát néha úgy hívjuk. But we want to have katha. De katát szeretnénk. And in the Bhagavatam 11.330, that katha is defined. És a Bhagavatam 11.3.30-as verse ezt meghatározza. Parasparana katanam pavanam bhagavadya samhita ratyamitastu srinivita mita atmana. That we associate with devotees by Krishna katha. Hogy a Krishna katán keresztül társulunk a baktákkal. But it should be paraspara. De ennek parasparának kell lennie. Paraspara is also a Bengali and Oriya word. Az egy bengáli és oriya szó is, ez a paraspara. You know, in Hindi also, I think? Yeah, Hindi is. Means back and forth. Azt jelenti, hogy oda-vissza megy. Means there should be some discussion. Azt jelenti, hogy beszélgessünk So, is. if anybody has any reflections or comments, questions, this is the time. Szóval, hogyha van valakinek hozzáfűzése, valamit szeretne About today or about any of the visszatükrözni, sessions. kérdezni akar, vagy máról, vagy a mai napról, vagy korábbi bármelyik napról. I haven't worked it out yet, but just a little announcement. But on the 17th, they asked me to do another session in the morning, Saturday morning. You were asked? Yeah, I was asked. You have already been asked. Yeah. Is Okay. that possible? I didn't get a chance to ask you. I'm asking you. Who asked you? Vaishnav Prabhu. Aha. Is that possible? We can announce it. Oh, you're asking me? Yeah. 17th morning. Are we Saturday. here? Yeah. Your mother's on the 20th. and- Nyanjamás will be here. I guess. So it's not finalized, but probably on the 17th, we were just asked to do another session. We'll speak something about Siksha and Diksha gurus and what it means to be a disciple and associate with different types of devotees. A Siksa és Diksa gururól, és arról, hogy mit jelent tanítványnak lenni, és hogyan társulnak a tanítványok egymás között, tehát nem a guruval, hanem egymás között. Erről a témáról megkértek, hogy beszéljek még, mert ez volt ugye a tegnapi választási lehetőség, és azt mondták, hogy még folytassam a 17-i reggeli leckét, még nem teljesen végleges, de úgy tűnik, hogy majd ő fogja tartani, és akkor ez lesz a téma. So if anybody has any other reflections or comments, Samanjasa, speak loud. My hearing's really bad. You can speak in Hungarian. Maybe you should repeat. In Hungarian. So when it's Repeat a in little Hungarian first. embarrassing. Repeat in Magyarul? Hungarian first. Mondja Szami, mondja, hogy egy kicsit égő bevallani, de amikor én Brahman avatást kaptam, akkor egy ideig mondtam a mantrát, de utána az elmém meggyőzött,
Talán azért, mert nem éreztem magam méltónak magam erre, vagy nem is tudom, hogy miért. Vagy nem éreztem a jelentőségét ennek. És azt szeretném megkérdezni, hogy ennek mi a jelentősége, és milyen jelentősége van annak, hogy én megkaptam ezt a mantrát, de nem mondom. English, loudly. Should have done it bit by bit. It's a little embarrassing to admit, but when I received second initiation, I received Gayatri Mantra. I was chanting it for a while. But then my mind convinced me, maybe because I felt that I am not worthy of this, or I'm not qualified, or whatever reason, somehow I stopped chanting it. And I want to ask, what is the significance of Gayatri Mantra, and what is the significance of me having received this mantra, not chanting it? What is the result of that? On one occasion, Gadadhar Pandit came to Chaitanya Mahaprabhu with a similar question. Egyszer Gadadhar Pandit hasonló kérdést tett fel Chaitanya Mahaprabhunak. He said, I'm chanting this mantra, my guy, but I feel like it's lost some potency. Azt mondta, hogy mondom ezt a mantrát, a Gayatri mantrát, de úgy érzem, hogy mintha elvesztette volna a potenciáját. And he asked Chaitanya Mahaprabhu, you please give me the mantra. És megkérte Chaitanya Mahaprabhut, hogy kérlek, add át nekem még egyszer a mantrát. Mahaprabhu said, no. És Mahaprabhu visszautasította ezt. You have to go back to your Gurudeva, Pundrik Vidyanidhi, and ask him. Vissza kell menned a Gurudeváthoz, Pundarik Vidyanidhihez, és tőle elkérni. So if we feel that we've lost a mantra, we stop chanting the mantra, we have to go to Gurudeva. Hogyha úgy érezzük, hogy elveszítettük a mantránkat, vagy nem mondtuk egy darabig, és így eltűnt, akkor vissza kell mennünk Gurudevánkhoz. And in the fire of our shame, it will burn up our faults. És az a tűz, amit azért érzünk, mert nagyon szégyeljük magunkat, az felégeti a hibánkat, hogy abba hagytuk ezt. And we might get to experience another aspect of being a disciple that I haven't spoke about, which I had a desire, but it just hasn't been time. És akkor lehet, hogy megtapasztalhatjuk a tanítványságnak egy másik aspektusát, amiről akartam beszélni, de nem volt rá idő. And that's chastisement of Guru. Az, amikor Gurudev megszíd. But that chastisement is for our benefit. De ez amikor megszíd, akkor ez a javunkra van. And when Gurudev chastises us, it's very purifying and helpful. És amikor Gurudev megszíd minket, az nagyon tisztító. So that's my humble thought, Simon. Ez az én alázatos gondolatom erről. Anybody else with anything? Valakinek van valami? Tehát tegnapi előadáson elhangzott a Bahir Mukta tanítványnak egy alkategóriája Niranupáta, csak tettető. És azt szeretném kérdezni, hogy ebben az esetben, mikor ezt észreveszi a lelki tanítómester, akkor hogyan viszonyul hozzá? Ad-e neki ugyanúgy avatást, vagy próbálja úgy arra terelni, hogy... In the mic. Everyone could hear? Okay. Yesterday, Speak loudly. yesterday's class, you were talking about the Bahir Mukshishas, and you talked about the Niranutap Vishai tanítványról. You spoke about Niranutap Vishai. Anutap and Niranutap. Niranutap. And so when someone is not lamenting like that, then what happens? Does Gurudev still initiate him? Does he still give him instructions, or? We should be very, very careful. Nagyon-nagyon óvatosaknak kell, hogy legyünk.
Gurudeva, Sri Guru Charana Padma, my Guru Maharaj gave a long class explaining each one of the words in this beautiful song. A Gurudevám a Sri Guru Charana Padma bhajannak minden egyes szavát szépen hosszan elmagyarázta, egy nagyon szép magyarázatot That the adott lotus feet erről. of Gurudeva are a lotus flower. The feet of Gurudeva are a lotus flower, which are giving sustenance to the bee of our mind, our heart. Hogy Gurudev lótusz lába, az egy lótusz virág, ami táplálja az elménk méhecskéjét. But we have to go to that lotus and we have to eat. De oda kell mennünk ehhez a lótuszhoz, és kell ennünk. And otherwise the lotus, at night the lotus closes up. Például este bezárul a lótusz. And if the lotus closes up, we lose that mercy from Gurudev. És hogyha bezárul a lótusz, akkor elveszíthetjük ezt a kegyet Gurudevánktól. Then we become very weak. Akkor nagyon gyengékké As válunk. Srila Prabhupada describes in one of his last purports in the Madhya Lila. És Srila Prabhupád a Madhya Lilához fűzött egyik utolsó magyarázatában leírja, He says one must read all the books that are given. He lists Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, Nectar Devotion, Nectar of Instruction, etc. Srila Prabhupád mondja, hogy mindenkinek el kell olvasni az összes könyvet, amit adtunk, és akkor felsorolja Prabhupád Bhagavatam, Bhagavad Gita, Chaitanya Charitamrita, odadás nektárja, tanítások nektárja. Otherwise we'll become weak and fall down. Különben elgyengülünk és leesünk. So, if we're a Vishayi Sishya, Hogyha visai an sisják external vagyunk, disciple who's attached to sense gratification, ilyen felületes tanítványok, akik ragaszkodnak az érzékkielégítésünkhöz. I know that situation very well. Ez nagyon ismerős nekem ez a helyzet. We want to become anutap. Anutap means we're lamenting. Szeretnénk olyanok lenni, akik legalább bánkódnak emiatt. But when we're indulging all the sense gratification, what happens is we become very callous and we don't lament. De amikor így belemerülünk az érzékkielégítésbe, akkor az történhet, hogy így elveszítjük a képességünket a bánkódásra, hanem ilyen lazák leszünk nagyon. Therefore, in his commentary on Shikshastika, Bhaktivinoda says there are 4 symptoms of niraparad bhajan, or chanting without offense. Ezért mondja Bhaktivinoda Thakur a Siksástakához fűződő magyarázatában, hogy 4 jellemzője van a niraparád bhajannak. Chanadapi sunichina, tadoreva sahisrina, amanina manadena. These are the 4 symptoms of offenseless chanting. Ez a sértések nélküli dzsapázásnak a 4 tünete. So when we chant without offense, Amikor sértések nélkül dzsapázunk, then it's very natural, humility will come. akkor nagyon természetes módon fog az alázat jönni a It's very szívünkbe. natural that we'll cry, we'll feel very bad. És természetes módon rosszul érezzük magunkat, sírunk. And if we don't feel that crying, És ha nem érezzük így, hogy sírnunk kell emiatt, then we need to be more careful with our non-bhajan. akkor óvatosabban kell dzsapáznunk. And my Guru Maharaj said that then we should associate with people who are crying, we should associate with people who are doing nice bhajan. És a Gurudevánk azt mondta, hogy akkor társuljunk olyanokkal, akik sírnak, és akik szépen végzik a námbhajanjukat. And in that association we can become anutap, we can begin to cry. És akkor az ilyen társulás hatására képesek leszünk sírni, mi is kezdünk majd bánkódni. Apichet suduracharo. Someone may be a durachari, they're attached to sense gratification. Apichet szudurácsáról lehet, hogy valaki egy ilyen durácsári szádu, aki még ragaszkodik az érzékkielégítéshez. Bhajate mam ananya bhak, they're doing ananyata bhajan, they're doing one-pointed bhajan. De ananyabák ezt az ananyata egy célra rögzülő bhajant végzik. Krishna says sadhureva samantavya. That person is a sadhu. Krishna azt mondja, hogy Sādhāraṇa samantavya. Ez a He's not személy, able to ez follow, bakta pedig nem képes but követni, he's not giving up his bhajan. de nem adja fel a bhajanját. Haridas Thakur was brought before the Muslim magistrate. Haridas Thakurt oda
hurcolták a muzulmán uralkodó elé, bíró elé. Excuse me, the Chandkazi, and the Chandkazi Kazi elé, felt bocsánat. sorry for him. És a Chandkazi megsajnálta. Haridas, I know your dad, I know your grandfather, I know your family. Haridas, hát ismerem a nagypapádat, ismerem az egész családodat. You come from a good Muslim family. Jó muzulmán családból What are you származol. doing when you're hanging out with these Hare Krishna people? Mit csinálsz? Miért lógsz ezekkel a krisnásokkal? Haridas, just stop. Stop the chanting, and then I'll forgive you. Haridas, csak hagyd ezt abba, hagyd abba az éneklést, és mindent megbocsájtok. Haridas Thakur replied, És Haridas Thakur így válaszolt. Kanda kanda deha mora, jaya jari prana, tatapiha bhajanena, tade harinama. I said, well, I'm sorry, I have a problem. Bocsánat, de gondom van. You can cut my body into 1,000 pieces, A testemet felvághatod 1000 darabra, but every piece of my body is going to keep chanting. de minden darab tovább fog énekelni. Tatapiha chari, because chari hari, I can never give up this chanting. Mert soha nem vagyok képes feladni ezt az éneklést. And that should be our attitude. És ilyen legyen a mi I may hozzáállásunk. be a bahirmukh vishai sishya, but Lehet, I'm hogy not egy going to ilyen, give up this chanting. lehet, hogy egy bahirmuk, visai sisja vagyok, de akkor sem hagyom abba az It's my only japázást. hope. It's my only hope. Ez az egyetlen reményem. And that's another big subject. We don't have time to go further, but És ez egy másik nagy téma, de Anybody most ebben az else? irányba nem megyünk. I think we should go ahead and stop Azt there. hiszem, hogy It's itt a meg little kellene late. ágyni. If anybody has anything else, you can come and speak to us now. And I think, not sure, but I think on the 17th we'll have another session. Akkor most itt megállunk. Ha valakinek még van valami, akkor gyertek személyesen. De a 17-i reggelen akkor úgy tűnik, hogy fogjuk folytatni még In any case, I'm very grateful to Bhaktipad Maharaj and Gauramani Prabhu and Gurudeva and the managers who are giving me some opportunity to do a little seva. Minden esetre nagyon hálás vagyok Bhaktipad Maharajnak, Gurudeva Prabhunak és Gauramani Prabhunak és a vezetőknek, akik megadták azt a lehetőséget, hogy egy kis szolgálatot végezhessek. And I want to thank all the devotees here for walking with me on this kata, the journey of this kata. És szeretném az összes baktának megköszönni, hogy velem jöttetek ezen a katának, ennek a katának az útján. And given me a little opportunity to serve all of you. És egy kis lehetőséget adtatok arra, hogy benneteket is szolgálhassalak. Shri Shri Donitai Vijay Gauranga ki, Srila Prabhupada ki, Samaveda Bhakta-vrinda ki, Gaur Premanande, Vanchakalpatarubhischa, Kripa Sindhubheva cha Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namaha, Nandakoti Vaishnavrinda ki jai. Srila Prabhupada ki.